Jó, ha tudod. Ha azzal gyanúsítanak, hogy bűncselekményt követtél el, akkor bármikor jogod van megtudni a rendőröktől, hogy pontosan mivel gyanúsítanak, és bármikor megkérheted őket, hogy magyarázzák el neked a jogaidat. Maximum 72 órán keresztül tarthatnak őrizetben, utána vagy előzetes letartóztatásba helyez a bíró, vagy pedig szabadlábon védekezhetsz. Amikor gyanúsítottként hallgatnak ki, meg kell mondanod a személyes adataidat, de a bűncselekménnyel kapcsolatos kérdésekre nem kötelező válaszolnod. Az, hogy nem beszélsz, nem jelenti azt, hogy beismerted volna a bűncselekményt. Jogod van ahhoz, hogy legyen ügyvéded. A rendőröktől megtudhatod, hogy a te esetedben kötelező ez. Ha kötelező, de nem tudod megfizetni, akkor a hatóságoknak kell kirendelnie egyet. Az ügyvédek munkája pénzbe kerül, így ha később elítélnek, neked kell majd az ügyvédi díjat kifizetned. Ha nincs pénzed, vagy nagyon keveset keresel, akkor kérhetsz az államtól személyes költségmentességet. Ha ezt megkapod, akkor az állam fogja kifizetni a kirendelt ügyvéd díját helyetted, akkor is, ha végül elítélnek. Kihallgatás előtt felkészülhetsz és beszélhetsz az ügyvédeddel. Azt, hogy miről beszéltek, senki sem ellenőrizheti, és az ügyvédet sem mondhatja el senkinek. A nyomozók azonban akkor is megkezdhetik a kihallgatásodat, ha az ügyvéded nem jön el. Ebben az esetben is megteheted, hogy nem mondasz semmit. Ha elégedetlen vagy a kirendelt ügyvéd munkájával, kérhetsz másik ügyvédet. Az ellened folytatott büntető eljárás során elolvashatod például a saját vallomásodat és az ügyedben készült szakvéleményeket. Vannak olyan iratok, amiket csak akkor olvashatsz el, ha a rendőr úgy dönt, hogy az nem sérti a nyomozás érdekeit. Ha nem értesz egyet a rendőrrel, panaszt nyújthatsz be a rendőrségnél. Az iratokról másolatot is kaphatsz, egyet ingyen. A nyomozás befejezése után meg kell kapnod az összes olyan iratot, ami alapján vádat emelnek ellened. Ha előzetes letartóztatásba kerülsz, akkor a bírósági meghallgatás előtt neked és ügyvédednek meg kell kapnotok azokat az iratokat, amelyek alapján az ügyész az előzetes letartóztatásodat kéri. Jó, ha tudod.